But this I will say, without a doubt, that the fate of Holland and Belgium, like that of Poland, Czechoslovakia and Austria, will be decided by the victory of the British Empire and the French Republic. Szinte hazafias érzés fogja el az embert. Ez a dal a kőkemény miniszterelnökünknek szól. Remélem élvezi majd. Egy régi kedvenc, egy új kedvencnek. Wir wollen nicht lieben und wollen nicht schwindeln. Ich habe deshalb es abgelehnt, jemals vor dieses Volk hinzutreten und billige Versprechungen zu geben. In uns selbst allein liegt die Zukunft des deutschen Volkes. Wenn wir selbst dieses deutsche Volk emporführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz, eigene Beharrlichkeit, dann werden wir wieder emporsteigen, genau wie die Väter einst aus Deutschland nicht des Selbst erhielten, sondern selbst den schaffen mussten. I have a dream. My poor little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Let freedom ring, and if America is to be a great nation, this must become true. So let freedom ring from the necessaria come una fatalità storica la rivoluzione delle camicie nere, perché i due vecchi termini nord e sud fossero confinati nella loro semplice espressione geografica, perché oggi nella fede nel Littorio, nell'amore all'Italia, nella fermissima volontà e nel proposito di vittoria, tutto il popolo italiano è unanime dalle Alpi alla Sicilia. Persze, nem kell fizetni osztalékutánadót, nem kell. De nem kell fizetni annyi TB-t, nem kell. De lényegében magyar álszínvonal mellett fele annyi a nyugdíj, mint nálunk. Ez a programja a munkáltatóknak? Én is tudok keményen kérdezni. Ez? Hogyan fogjuk kifizetni a nyugdíjakat? Hogyan? El lehet menni Magyarországon. Itt lehet bennünket hagyni, kérem szépen. Tessék! Lehet menni. Szem előtt 56 eszméit, olyan kormányt választhatunk magunknak, amely azonnali tárgyalásokat kezd az orosz csapatok kivonásának haladéktalan megkezdéséről. Kedves elvtársak! Elvtársne! Barátaim! A szocialista rendszer alapelveit, humánus alapelveit megtartva meg kell teremteni a racionális, hatékony gazdálkodás feltételét. Ha ez nincs, a szocializmus nem győzhet véglegesen. Hát ez egy történelmileg új terület. Elvtársak! Nagy Budapest dolgozó népe! Mi vagyunk a hazafiak, és nem azok,
akik a piros, fehér, zöld zászlót ki akarják sajátítani. Ha a szocialisták alakítanának kormányt, akkor valójában Magyarországon a nagytőke és a pénztőke alakít kormányt. Újra fennáll a veszély annak, hogy be fogják vezetni az egyetemekre és a főiskolára a tandíjat. Pénzhiányra hivatkozva mindent el fognak adni. Azt is, ami le van, és azt is, ami nincs lebetonozva. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Fizetőssé fogják tenni a magyar egészségügyet. Ezt a nagyon buta és igaztalan kampányt legyen olyan kedves, vonja vissza. Mikor Gyurcsánynak volt ez a tánca, gondoltam, hogy esetleg Hiller István meg majd énekel nekünk. Én vagyok a Hiller. Azt gondolom, hogy a világon egyszerűen módített, érthető, egyenesen. Nem akarjuk a kórházat haladni, világosan és egyértelműen elég. Nem lesz gondolni. Nem tudjuk eladni a kórházakat, ilyen terv. Az útelágazás szóba bonyolódott velem egyesi, Tolmács csak így csinált, és volt 5 perc szünet. Útelágazás át... Nehéz. Kedves barátaim! Van egy régi székely mondás, miszerint soha se nyomd ki a saját szemedet. A diákhitellel körömszakadtáig gáncsolták és akadályozták. Ugyanígy állunk a lakástámogatással és az otthonteremtéssel. Miközben egyik oldalról azt mondják, hogy majd 13. havi nyugdíjat fognak adni a nyugdíjasoknak, azt valójában azért adják oda, hogy utána legyen miből kifizetni a megemelt gázárakat, amiknek a haszna mindannyian tudjuk, hova megy. Az fenyeget bennünket, hogy nem létező pénzügyi problémákra hivatkozva esetleg ismét egy bokros csomag irányába fordítják a magyar gazdaságpolitikát. Nem az a tét, hogy rabok legyünk, vagy szabadok. A tét ma az, hogy győztesek leszünk, vagy csak résztvevők, vagyis vesztesek. Beletörődünk, hogy évről évre rosszabb, vagy elhisszük, hogy élhetünk jobban is. Az SZDSZ egyszerűsítené az érettségét, immár nem csak letölthetők lennének a tételek interneten keresztül, hanem kitölthetők. A kultúráról, Kodol Gábor. Én azt gondolom, hogy a kultúra nagyon fontos, ezért elvállaltam egy színházi főszerepet. Én leszek Pumuklé, a Veszprémi Petőfi Színház új produkciójában. Én azt gondolom, hogy a premiérig, most már nem megyek fodrásba. Párdos András kérdezte egyszer a TV2-n Gyurcsányt, hogy Magyarországon vannak-e titkos CIA börtönök? Igen. Több CIA börtön is van Magyarországon, melyek szuper titkosak. TV2 nézőit, hogy ne árulják el senkinek. Nem tudtok mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk. Nincsen sok Választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit? Nagyon. Európában ilyen böszmességet még ország nem csinált. Mit csináltunk? Teljesen világos, hogy amit mondunk, az nem igaz. És közben egyébként nem csináltunk semmit. Semmit.